Hogyan kell apocskát rajzolni? Úgy? Így. Hogyan kell még eset rajzolni? Milyen mérgeset? Mi az neki, Lilu? A szeme. És kéméges. És egy szomorú. Szóval nincsen itt a mamája. Hol a szája? Nincsen itt a szája. Itt a szája. Értem. Olyan kicsit, de és itt a mamája. Biztos örömmel. Ilyet, mit rajzoltál, Lilu, meg? Ez a mamája. Igen? És most mit rajzolsz neki? Szemet. Egy, hol a másik szeme? Itt. És itt a szája. Ügyes. Nézzük. És itt meg itt a pocakja. Itt a pocakja, látod? Látom. És nézzük, nézzük meg, és itt a pocakja. Mit tudsz még rajzolni? Még itt apája. Itt apukája, látod? Ennek nagy tányi kévasa. Értem. És tudsz rajzolni füvet? Olyan kell így. Igen. És itt hogyan kell világos rajzolni itt? Na ügyesen rajzolgass. Megvan a közepe. Így. És hogyan kell ide rajzolni világot? Hát rajzolj szépen szirmokat neki. Közepéből rajzolj ilyen kis korokat. Úgy. Úgy, igen. Az jó lesz. Így. Az is jó. És itt a szem apájának. Igen? Tudsz rajzolni török basát? Vagy pont-pont veszőcskét. Hogyan kell pont-pont veszőcskét? Pont, besőske, készen van a fejeske, és én akkor, jaj, nagyosa. Készen van a Fejeske, török. basa. Én meg óra. Van óra is? És én azt a popája sem. És két beteg szegény. Erre